Silent Hill. Árnyáték. Első fejezet. A levél. Az éjszaka teljesen nyugodt volt. Túl nyugodt. Emily a kis nappaliában ült, egy csésze kihűlt teát tartva a kezében. Az ablakon túl az utcát bámulta, de semmi nem mozdult. A lámpák gyenge fényt vetettek a járdára, az árnyékok mozdulatlanul feküdtek, mintha az egész világ egyetlen hosszú lélegzetet venne. Az éjszakák mindig ilyenek voltak mostanában. Néma üresség, ami az életét körülvette, mióta az apja meghalt. Megszokta már, vagy legalábbis azt mondogatta magának. De az igazság az volt, hogy valami belül folyamatosan marcangolta. Egy kopogás törte meg a csendet. Halk volt, szinte alig hallható, mintha valaki csak meg akarta volna érinteni az ajtót, de nem akarta felhívni magára a figyelmet. Emily összerezzent, és a csészéből egy csepp tea a padlóra löttyent. Az órára pillantott. 23 óra 12 perc. Ezen a környéken senki sem járkált ilyen későn. Az ablakon kinézve az utcát figyelte, de nem látott senkit. A kopogás ismét elhangzott. Ezúttal egy kicsit erőteljesebb volt, de még mindig nem sürgető. Emily felállt. Szíve gyorsabban vert, bár nem tudta miért. Az ajtóhoz lépett, és lassan kinyitotta. Nem volt ott senki, de a küszöbön egy boríték feküdt. Egyszerű fehér papír kissé gyűrött, mint a hosszú utat tett volna meg. Emily a környéket fürkészte, de az utcák kihaltak voltak. Csak a szél sodorta a lehullott leveleket a járdán. Óvatosan lehajolt, és felvette a borítékot. Nem volt rajta sem címzés, sem pecsét, sem jelzés, hogy kiküldhette. De amikor a keze hozzáért, furcsa érzés szaladt végig rajta, mintha a papír melegebb lett volna, mint amilyennek lennie kellett volna ebben a hideg éjszakában. Becsukta az ajtót, és az asztalhoz sietett. A borítékot tartva leült, és egy pillanatra elgondolkodott, hogy egyáltalán kinyissa-e. De valami vonzotta. Valami, amit nem tudott megmagyarázni. Lassan felbontotta a borítékot, és kihúzott belőle egy összehajtott papírlapot. A papír sarka halványan foltos volt, mintha víz érte volna, de az írás tisztán kivehető volt. A kézírás ismerősnek tűnt. Göcsörtös és egyenetlen volt, mintha az író keze remegett volna. De volt benne valami, ami Emilyt visszarepítette az időben. Egyetlen pillanatra ismét kislányként érezte magát, aki a vacsoraasztalnál ül, és arra vár, hogy az apja hazajöjjön. A szavakat olvasta. Emily, itt az ideje, hogy válaszokat kapj. Silent Hillben megtalálsz. Kövesd az emlékeket, és végül elérsz hozzám. Emily szinte visszatartotta a lélegzetét, amikor elolvasta az üzenetet. A gyomra összerándult, mintha valaki belülről szorítaná. Az apja neve nem szerepelt a levélben, de valami azt csúgta neki, hogy ez tőle érkezett. Ez lehetetlen. Az apja 5 éve halott. De a kézírás, ez az írás. Ez ugyanaz, mint amilyet a cetliken hagyott neki gyerekkorában. Mindig rövid üzenetek voltak. Későn jövök, ne várj meg. Vagy hozz vacsorát, a hűtőben nincs semmi. Egyszerű dolgok, de mindig gondosan íródtak. Pontosan ugyanúgy, mint ez a levél. Emily keze remegett. A papírt még mindig maga előtt tartotta, de a betűk mintha életre keltek volna, és a gondolatai köré fonódtak. Ez lehetetlen, suttogta maga elé. De a gondolat, hogy a levél valódi, hogy az apja valamilyen módon kapcsolatba léphetett vele, mélyen belefúrta magát az elméjébe. A papírt letette az asztalra, és a homlokát a tenyerébe hajtotta. Mit jelentett ez az egész? Miért most? És miért éppen Silent Hill? Egy emlék derengése tört fel a gondolatai mélyéről. Gyermekként hallotta ezt a nevet. Silent Hill. Az apja egyszer beszélt róla, de hogy pontosan mit mondott, azt nem tudta felidézni. Felállt, és ismét az ablakhoz lépett. A borítékot és a levelet ott hagyta az asztalon, de mégis úgy érezte, mintha az egész szoba megtelt volna azzal az energiával, amit a papír hordozott. A kinti utca még mindig üres volt, de most már nem tűnt nyugodtnak. Olyan volt, mintha figyelnék. Emily nem aludt azon az éjszakán. A levél szavai a fejében visszhangoztak, és egyre erősödtek. Silent Hill, kövesd az emlékeket. És végül elérsz hozzám. Az éjszaka csendje Emily köré tekeredett, mint egy túlszoros takaró. A nappali tompa fényében a levél még mindig ott hevert az asztalon, épp ott, ahová előző este letette.
Azóta legalább tucatszor végigolvasta, és a szavak minden alkalommal egyre nehezebbé váltak, mintha egyre több jelentést hordoztak volna. Silent Hillben megtalálsz. Kövesd az emlékeket, és végül elérsz hozzám. Az órára pillantott. Hajnalodott, a szürke égbolt lassan kezdett világosodni, de az utcai lámpák még égtek. Emily a hátizsákját nézte. Nem tudta, pontosan mire lesz szüksége, de valahogy nem is számított. Csak arra figyelt, hogy elinduljon. A keze remegett, amikor elrakta a levelet. Egy üveg vizet tett a zsákba, néhány ruhát, és azt a régi képet, amit még évekkel ezelőtt talált egy doboz alján. Apja mosolygott rajta, a vállán nyugtatta a kezét, míg Emily gyerekként szégyellős arccal nézett a kamerába. A kép szélei már elmosódtak, de a tekintetük valahogy túl éles maradt. Amikor becsukta a bejárati ajtót, egy pillanatra megtorpant. Mintha valaki figyelte volna a háta mögül. De csak a csend volt. Mindig csak a csend. Az autómotorja halk duruzsolással indult be, ahogy Emily ráfordult az útra. Az éjszakai város már mögötte volt, de az üresség érzése valahogy követte. Az ablakon kinézve a szürkület lassan, de biztosan halványabbá vált, mintha az égen húzódó felhők nem akarnák elengedni a reggelt. A táj gyorsan változott, ahogy elhagyta a lakott területeket. A boltok és házak helyét kopaszfák és kihalt utak vették át. Emily kezét szorosan a kormányon tartotta, mintha attól félne, hogy valami bármelyik pillanatban megjelenhet az úton. Egy rozsdás, elnyűtt tábla tűnt fel az út szélén. A betűk alig olvashatóak voltak, de Emily ki tudta venni. Silent Hill. 20 mérföld. Az út egyre szűkebb lett, a köd pedig egyre vastagabb. Először csak az út mentén gomolygott, de lassan átterjedt az egész tájra. Az autó lámpái alig tudták átszúrni, és a motor szabálytalanul kezdett zakatolni, mintha maga a gép is tudta volna, hogy nem akar ideérni. Emily kikapcsolta a rádiót, amikor az hirtelen statikus zajt kezdett játszani. Az üresség, ami a csendet betöltötte, szinte hallhatóvá vált. A távolban valami megmozdult. Árnyék a ködben, túl távoli ahhoz, hogy tisztán kivehesse, de eléggé határozott, hogy kirajzolódjon az út közepén. Emily lassított, szemei a ködöt fürkészték. Az alak mozdulatlanul állt, mintha várta volna őt. Közelebb érve az alak eltűnt, mintha sosem lett volna ott. Csak a köd maradt. A motor egy utolsó, szívfájdító nyikkanással adta meg magát. Az autó hirtelen leállt, és Emily idegesen kapaszkodott meg a kormánykerékben. Próbálta újraindítani, de a motor nem reagált. Csak a hideg, vastag csend vette körül. A telefonját előhúzva azt látta, hogy nincs térerő. Egy pillanatig az ülésben maradt, próbálva felmérni, mit tegyen. A ködön át egy vaskapu körvonalait vette észre az út szélén. Kilépett az autóból, és a hideg levegő azonnal átfújt a kabátján. A köd olyan sűrű volt, hogy alig látott pár méterre előre, de valahogy az a vaskapu egyértelmű irányt mutatott. Közelebb lépve látta, hogy rozsdás, és rajta egy tábla lógott. A betűk halványak voltak, de még mindig olvashatóak. Silent Hill temető. Emily a kapuhoz lépett, és megfogta a hideg fémet. Az ajtó nyikorgása hangosan hasította ketté a csendet, mintha a temető maga is üdvözölni akarta volna. Egy pillanatra elbizonytalanodott, de aztán lenézett a zsebében rejtőző levélre. Belépett a temetőbe, és a köd végleg elnyelte.